spiritualitás az a téma, amiről én mindig újra meg újra beszélek, és a spiritualitás az emberek problémáit oldja meg, arra tanít meg, hogy a problémáidat hogy old meg, annélkül, hogy a problémáiddal foglalkozna. Itt már egyszer baj van. Már nem logikus. De pontosan azáltal mutatja meg, hogy hogyan bánjunk az energiáinkkal. Hogyan tisztítsuk meg magunkat, és hogyan tisztítsuk meg a gondolkodásunkat a negatív gondolatoktól. És mindezt tesszük annélkül, hogy erre gondolnánk. A spiritualitás ezért egy csodálatos eszköz, mert az ember nem kell tegyen érte semmit. Hát nem éppen így van, de kicsit így van a dolog, mert az értelmünkkel nem kell érte sokat tennünk. A spiritualitás viszont ennél mélyebbre is mutat. A spiritualitás az ember lényét tárja föl, és megmutatja az embernek, hogy ő szellemi eredetű. És tulajdonképpen mi inkább egy szellemi lény vagyunk, csak egy testben lakunk. Emberi test vagy állati test, de kettő köz nagy különbség nincs a biológiában. Így ez a lény, aki itt bent lakik, ebben a testben, ez egy szellemi lény. A spiritualitás rávezet minket a léleknek a valóságára. És a léleknek a valóságára, ha rávezet, akkor ez nem más, mint minden problémának a megszüntetése egész magas szinten. Tehát ez tulajdonképpen az élet magas iskolája, vegyük úgy, mert mi mindannyian nem tudjuk, hogy kik vagyunk. Ugye a tudatlanság nem ember, de az ember tudatlanság. Mert mi igazából nem azt éljük, akik mi vagyunk. És hogyha ezt megtanulnánk, hogy ne csak a biológiai testtel azonosuljunk, akkor nem lennének problémáink. Viszont mi a testtel azonosulunk, és ezáltal gyakorlatilag egy ellentétben élünk önvalónkkal, saját magunkkal. Mi annyira testnek képzeljük magunkat, és annyira abban gondolkodunk, abban érzünk, hogy szenvednünk kell. És ez miért van? Azért van, mert a lélek, a szellemi lény, aki mi vagyunk, ő a végtelenségnek a szabad gyermeke, aki belül él. És nincsenek korlátai. Ha pedig mi nem gondolunk rá, és nem gondolunk magunkra így módon, hogy mi a lélek is vagyunk, akkor gyakorlatilag önmagunkat egy satuba zárjuk, beszorítjuk. És mivel mi beszorítjuk magunkat, mi mindig valami szűk területen élünk a gondolatvilágunkba, és nem tudunk kitágulni. Nem tudunk mi olyanok lenni, akitől mi boldog vagyunk. Mert mi csak akkor vagyunk boldogok, ha hiszed, ha nem hiszed, ha mi nem önmagunkért élünk. Mert az a lény, az nem egy olyan lény, aki önmagát védi, és csak magával törődik. És bármikor, és bármilyen körülmények között, ha önzetlen pillanatod van, akkor boldog vagy. Akkor tágasságban néz. De aztán megmagyarázza az értelmünk, a testünk, a körülményeink, hogy ez így nem helyes. Mert
A világ abból áll, hogy egymással harcoljunk, és megnézzük, hogy mi minél többet magunknak szerezzük. Úgyhogy a természet jól lehet, hogy mindentől elveszi a fölösleget, és mindennek odaadja, ami szükséges. Az ember viszont nem ez szerint él. Az ember azt szerint él, hogy elveszi másoktól, ami szükséges, és halmozza a fölösleget. És ezáltal tulajdonképpen az önvalója ellen él. Mi nem tudjuk élni a szeretetet. Ha mi a testünkkel azonosulunk, akkor lehetetlen azt élnünk. Mert mindig az érdekek vannak az értékek előtt. Azon kívül a testünk igencsak vézna, gyenge, korlátozott képességei vannak, ugyanígy a testünkben lakó értelmi lényünknek is. Nagyon-nagyon szűk, és ez a szűk terület, amiben élünk, ebben nem tudjuk megoldani azt, ami minket gyötör. És minket az gyötör, hogy nem vagyunk boldogok. Persze mi nem úgy látjuk, hogy mi vonánk a hibásokért. Mi úgy látjuk, hogy azért nem vagyunk boldogok, mert mások nem hagyják, hogy boldogak legyünk. Mások a hibásokért. A világ nem úgy táncol, ahogy mi akarjuk. Igen ám, de a hatalmat nem lehet megszerezni testtel. A hatalmat tulajdonképpen csak odaadással lehet megszerezni. Ez egy olyan érdekes dolog, hogy az ember nem tanul sem a saját múltjából, sem az emberiség múltjából. Nem jön rá arra, hogy a fölhalmozott hatalom és a hatalmas hatalmasságok mindig önmagukba összeroskodnak. A természet nem tűri meg. És a természet nem tűri meg azt, hogy mi hatalmaskodjunk mások fölött. Sem a kis közösségeinkben, a családunkban, munkahelyünken, sem a nagy közösségeinkben. És a természet ezért szembefordul velünk. És ebből mi mit érzünk? Szenvedést. És mindenki megsebzi saját magát, és akkor szenved. Tehát nekünk a spiritualitás azt tanítja, hogy én a lélek vagyok. Én elsősorban a lélek vagyok. Nem az anyag a fontos. Az fontos. Annélkül nincs élet. De az anyag egyedül nem tud senkit sem boldogá tenni, szabaddá tenni, és senki sem tud korlátlan örömben élni. Akkor tudsz abban élni, ha nem ragaszkodsz, ha nem kötődsz. És ezek a dolgok pedig mind abból jönnek, hogy mi nem a jó és nem a helyes valóságunkkal azonosulunk. Mi a szellemi részünket nem csak elhanyagoljuk, hanem akár tagadjuk is. És amikor elhanyagoljuk, meg tagadjuk, meg hátat fordítunk saját valóságunknak, akkor hogyan várhatnánk el, hogy mi egy egész ember legyünk? Mi nem tudunk egész életet élni. Mi nem tudunk egészségben élni. Mi tönkre tesszük azt a lényt, aki vagyunk. A külsőt és a belsőt. A belsőtől elzárkózunk, és akkor a külső szenved. És ha belül nincsen rend, kívül mindig káosz van. A spiritualitás direkt eszköze, amellyel dolgozni tudunk,
annélkül, hogy a problémáinkra gondoljunk, a meditáció. A meditáció nem más, mint egy belső nevelés. Egy nevelési folyamat. Egy belső oktatás. Mondhatnánk úgy is, hogy a belső iskolánk igazgatója és tanára a meditáció. Ha te elmész egy iskolába, vannak tanárok, és megtanítják neked, könyvből, jegyzetből, mindenből, hogy kell viselkedned, hogy viszonyulj a helyzetekhez, hogy túl tudj menni, hogy légy sikeres, hogy kell viselkedned, és így tovább. És ugye ezt próbálják a szüleink is belénk verni, többé vagy kevesebb sikerrel, nevelnek minket. A meditáció viszont az egy önnevelés. Mi a meditációban saját magunkat neveljük meg. És mivel neveljük? Amit mi kívül nem tudunk megtanulni, azt tudjuk megtanulni a belső iskolában. Mire gondolok én? Megtanítanak téged, légy udvarias, légy mindig kedves, légy mindig békés és szeretetteljes. Jaj, de jó! És akkor mész, és veled az emberek nem olyanok. De te tudod, hogy békés kell légy, kedves kell légy, szeretetteljes kell légy. Belülről viszont kapsz egy választ arra, amit látsz, ahogy veled viselkednek, és ez a válasz egy indulat. És a természetedben olyan erők szabadulnak fel szembe ezzel, aki nem jól bánik veled, hogy a külső oktatás nem ér semmit. Vagy szenvedsz, hogy legyűröd magadban az indulatod, és akkor fáj a gyomrod, vagy kitörsz, és még gonoszabb vagy, mint aki támadott. Tehát nekünk egy borzasztóan nehéz téma ez, hogy mi valójában a rosszal jól tudjunk bánni. Mi a rosszal és a harcolóval és a háborgóval békések maradjunk. Mert egyszerűen az értelmünk ezt nem tudja elfogadni. És ezért mi ezt nem tudjuk megvalósítani. Ezt külső dologgal lehetetlen nekünk megvalósítani. A belső nevelés az teljesen más. Az egy önkéntes folyamat, és ebben a folyamatban nincsen értelem, nincs gondolkodás, nincs beszéd, nincs jegyzetelés, nincs tanulás, nem gondolunk a problémákra, nem foglalkozunk vele. A belső nevelés arról szól, hogy csendben vagyok. Most mindjárt csendben vagytok, de ott belül mit mond neked az a csúszályom? Mindig valamit mond. És mindig máshova akar elvinni, mint ahol vagy. Meditációban megtanulunk bent is csendben lenni, és kint is csendben lenni. És érdekes módon, hogy a csendben nem történik semmi. És ebben a semmiben megváltozik a lény. Ebben a semmiben a külső felületes természetünkből kinövünk azáltal, hogy a belső természetünk megnyílik. És ezért nem kell mi a problémáinkra gondoljunk. Mikor elkezdtem meditálni, eltelt egy pár hónap, és egy pár hónap után észrevettem, hogy valami velem nincs rendben. Én már nem vagyok normális. Képzeld el, pár hónap után, most 30 év után, hogy néz ki a helyzet. Valójában a mostani állapotomat én hasonlítom 30 évvel ezelőttihez, ha én azt egy nap alatt kapom meg, akkor felejtsd el. Benn vagyok a kényszer zubbonyba és üvöltöd. Ez tényleg így van. Az ember annyira átalakul. Észrevettem pár hónap után, hogy valami nincs rendben.
Valaki mond nekem egy olyant, amire aztán én borzasztó érzékeny voltam, és sértette a büszkeségem, meg az egóm, meg a mindent, amit lehet. Megvannak a piros gombok rajtad, és rajta mindenki, megvannak a gombok. És akkor valaki bedöfött, és levegőt vettem, hogy na most nem volt semmi. Belülről nem jött ki semmi. Akkor csak így megálltam, ránéztem, meglepődve. Hát én ilyen gyenge lettem? Az erőt úgy érzed, hogy gyengeség. Mert meg vagy szokva a másfajta erőhöz. A vitális lényünknek az ereje az agresszió. A vitális lényünknek az ereje, én felsőbbrendű vagyok, mint te. Ő alsóbbrendű, mint te, alsóbbrendű vagyok, mint te. És ez a játék, és ez az erő tart minket a társadalomban, a családban, mindenhol. De ez egy hamis erő. Mert ez a hamis erőből jön az agresszió. Ebből a hamis erőből jön a harc. És a harccal mi nem használunk senkinek. Legkevésbé önmagunknak. A meditációban ez átalakul. Annélkül, hogy ezen gondolkodnál. Tehát egyszerűen megjelenik, és te más vagy. És azt úgy elfogadod, és az úgy jól van. Előjön valami egyéb. Mert a felületes, egocentrikus, önző világunkból kinövünk. Az egocentrikus, önző világunknak a fő védjük magunkat. Mindenkivel szemben. Vagy szégyeljük magunkat, vagy büszkék vagyunk, vagy félünk, de mindig valami negatív van abban a kapcsolatban. Mert nem tudunk kiterjedni és azt mondani, itt vagyok rajtam, átmehetsz. Mert nincs semmi rejtegetni valóm. Az ego mindig valamit titkol, mindig valamit rejt. Mi mindig valami gyengeségünket eltakarjuk. Nem akarjuk megmutatni. Sem embernek, sem Istennek. És az egónknak ez a problémája olyan, mint egy kemény dió. Annál rosszabb, mert meg van a vastag héja, egy tokos dió, de vannak rajta tüskék. Mihelyt hozzáérsz, meg is szúr. Ilyenek a mi természetünk, az ego. De mi nem ezek vagyunk. És pontosan a csend mutatja meg nekünk, hogy ember, én nem ez vagyok. Én valami egész más vagyok bent. És ez az egész valami más az én igazi természetem. Mit gondolsz? Miért olyan édesek, kedvesek, drága, szeretetek a kis gyerekek? Ezért. Nekik nincs megszerveződve a tok. Nincsenek rajta tüskék. Jaj, te barátom vagy, mondja a 3 éves. Neki 8, hogy te milyen vagy. Te a barátja vagy. De te egyszer megnézed, hogy ez a tag hogy néz ki. Hogy beszél. Szeret engem, szépet mond nekem, vagy őszinte vagy akár? Ugye az őszintesség az nem egy szépség. Illetve az őszinte szó nem szép szó, de a szép szó az mindig őszinte. Úgyhogy a problémánk nekünk azzal van, hogy ezzel a felületes egocentrizmusból mi ki kell nőjünk. És hogyha mi, ez most már mindenkiben megtörténik, bizonyos fokon, egy élet folyamán, abban a 60-70-80 évben, amit élsz, az egész élet, gondolj vissza egész életedre, és mindenre,
amik úgy eszedbe jutnak, és rá fogsz jönni, hogy mind azért volt, hogy az egódot törjék, azt a dióhéjat meg tudja törni a természet. És te úgy veszed, hogy téged sértegettek, és veled rosszak az emberek. Közben te egy fejlődésen mész át. És a fejlődés minél inkább megnyílsz, megpuhul az a bizonyos kéreg rajta, annál boldogabb vagy, annál bölcsebb vagy. Azt mondod, ha ma volnék fiatal, nem úgy viselkednék. Már nem tenném azt és azt a dolgot. Az nem volt jó, hogy úgy viselkedtem. És ezeket a dolgokat mi mindig tanuljuk. Nem tudatosan. Ez a problémánk. A spiritualitás semmi más, mint a tudatos életmód, ahol tudatosan kiértékelem én ezt, és szándékozom ebbe a folyamatba előre haladni, lépéseket tenni, és mind kevesebb és kevesebb önzéssel élni. Ez tulajdonképpen egy harc saját magunkkal, nem a világgal. Mikor az egónknak élünk, mindig a világgal harcolunk. Mikor a spirituális tudatosságot éljük, mindig önmagunkkal harcolunk. Úgyhogy a természetünkből, ahogy növünk ki, időben megérezzük, hogy valami csodálatos lény nő ki belőlünk. És az rájövök, hogy az én vagyok. És az egy egész más én, mint aki én voltam. A gurum úgy fogalmazott, hogy áldott az az ember, aki az élete során meg tudja látni, hogy az ego óceánjából egy Isten emelkedik ki. És ez egy csodálatos folyamat, mert az, aki belül mi vagyunk, az egy tökéletes lény. Mindannyian. És ez a mi bajunk. Mi azután vágyunk. Mi szeretnénk, és tudjuk, hogy mi jobbak kéne legyünk, mint tudunk lenni. És ez a probléma. És ebből születnek mindig a bajaink. Hogy hirtelen odamondunk, hirtelen gondolkodunk, hirtelen reagálunk, és az nem mi vagyunk. Utána vered a fejed a falba. Ezt miért tettem? Ezt nem így kellett volna. Ha az ember megtanulja a belső iskolát, és elkezd önkéntesen járni belső iskolába, akkor ez a dolog megváltozik. Nem jönnek spontán a hibák. A spiritualitás, a belső iskola, a meditáció megtanít minket úgy élni, hogy soha ne legyen lelkiismeret furdalásunk. Az már egyedül megéri szerintem. Nekem annyit volt lelkiismeret fordulásom, hogy szörnyű. Nem volt a lelkem valami magas tűrőképességű az én életmódommal kapcsolatban, úgyhogy mindig odavágott nekem. Gondolom, vannak mások is, akik ilyenek. Végül is a természetünknek a legmélyéről kijövő valami az, amely minket megnevel. Az a belső nevelés. Úgyhogy nem csak arra leszünk képesek, hogy külső dolgokat megoldjunk az életbe, racionálisan gondolkodva, hogy melyik a hely és melyik a nem, hanem ezzel a neveléssel a belső akadályokat tudjuk leküzdeni. És észrevesszük, hé, ez most büszkeség, amit akarok tenni. És ez biztos, hogy nem fog jól vezetni. És ez a lényeg, hogy ezt mi felismerjük. Ez pedig csak akkor tudjuk, ha megengedjük azt, hogy valami kinyíljon bennünk, elinduljon bennünk. Vannak olyan dolgok, amit nem lehet sehol megtanulni. Sem egyetemi diplomával, sem doktorátussal,
sem pedig lehetsz államfő, vagy miniszter, vagy bármilyen nagy professzor, vagy akárki. Például az akaraterő. Az akaraterő egy olyan dolog, hogy az nem működik. Te figyelj ide, szedd össze magad, és legyen akaratod. Hát te egy ember vagy, te egy komoly fiú vagy, te akaratod kell legyen. Jó, elindul, nincs. Ettől még nem lesz senkinek akaratereje. Belső erő nélkül ezek a dolgok, ezek az erők csak bennünk vannak. És ezek az erők nem itt élnek. És nem a lexikális tudáshoz kötődnek. Ezek az erők bent vannak. És belülről tud jönni, és azt mondja, nem, ha meghalok, se teszem, nekem megvan az akaratom. De az bentről kell tudjon jönni. Mert az egyebeket mind elmossa az idő, az érdek, és semmi. Úgyhogy a belső oktatás pont arról szól, hogy a bennünk lévő belső, nagyobb erőket felszabadítja. És ezért az élet nagyon könnyű lesz. Annyira könnyű lesz, hogy el sem hiszed. Csak mint mosolyogsz. A külső nevelés ugye arra tanít, hogy hogyan legyünk kedvesek, meg minden, de a külső neveléssel a fő problémánk az, hogy mi azt, ha születésünktől van bennünk már ilyen belső nyitottság, belső erő, akkor könnyebb. De ez nem mindenkinél egyformán van. Mindenkinél más, és másképpen van. Tehát a külső nevelés, a külső oktatással nem tudsz te 100%-os sikereket elérni. Mert nem tudod uralni, nincs meg az akaraterőd, nem tudod uralni a kétségeidet, nem tudod uralni a kis hitűségedet, és ezeket a dolgokat. Nem tudod leállítani a gondolkodásodat. És ha az rosszat gondol, akkor véged van. A belső nevelés, az önnevelés, a belső iskola, az nem valahol egy épületben van, hogy el tudsz menni, befizetek, és akkor pénzért meg tudom kapni a saját belső képességeimet. Mindenki mondja nekem, hogy milyen szép, hogy ingyen van a spiritualitás. Minden. Hát, hogy tudsz pénzt elvenni azért, ami benned van? Azt én hogy adjam oda, ami neked megvan? Azt te magadnak vagy kinyitod, vagy nem nyitod ki? De azt nem lehet valaki odaadja neked. Téged inspirálhat valaki. Lehet attól egy jó kedvet hozza, próbáljam meg, amit Gunagria mond. Megpróbálod, működik. Jó, de szuper. Hát Gunagria szuper. Gunagriának erről semmi köze nincs. Az te vagy. És ezért nem kérhetsz a spiritualitásért pénzt. Mert te vagy az, akiben minden megvan. A belső iskola nem egy olyan dolog, hogy te most leülsz, meditálsz reggel 10 percet, este 10 percet, vagy 20 percet, vagy 30 percet, és aztán kész. Nem. A belső iskola az egy olyan iskola, ahol egész nap benne vagy. És egész nap kell figyeld magadot. Egész nap és minden nap. És mindegy, hogy hol vagy. És a belső iskolában nincs olyan, hogy elengedem a figyelmemet. Belső iskolában arról van szó, hogy minden körülmények között megfigyelem magamat, hogy hogyan viselkedem, miért viselkedem úgy, ahogy viselkedem. Megyek az utcán, és jön egy rossz érzésem. Én azt nem tudom. Én azt mondom, hé, ez honnan van? Most kitől jött ez? Honnan esett belém? Valakitől, aki elment az utcán? Vagy gondoltam valakire? Vagy van egy megérzésem? Ugye nekünk embereknek nem csak gondolataink vannak, meg anyagi dolgok, hanem vannak érzéseink, és vannak megérzéseink.
És ezeket a megérzéseket vagy túlértékeljük, vagy nem értékeljük. És ezeket magunkban, ha nem mindig tisztázzuk le, akkor mi nem tudunk egy tökéletesség fele fejlődni. És nem tudunk boldogak lenni. Ez nekünk a problémánk. Nekünk meg kell tanulnunk, nem az indulatunkkal szembeszállni erőszakkal. Mert nem tudsz azzal szembeszállni erőszakkal. Mert vagy beteg leszel, vagy szenvedsz többet. Nekünk azt kell megtanulni, hogy elfogadjuk magunkat, és a csendet megtanuljuk. A csend mellett még egy dolgot meg kell tanuljunk. Meg kell tanuljuk a nem akarást. Mi is az, hogy nem akarni? Nem akarni alatt nem azt értem, hogy leülök és lefekszem, mint egy bábog, és azt mondom, mindegy, mi történik, én nem akarok semmit. Nem halottakra van szüksége ahhoz, hogy béke legyen. Bár ha mi a temetőben mindig azt írjuk ki, nyugodj békébe. De az életben miért nem írjuk ki, hogy éljél békébe? Nekünk nem elengedni kell mindent, nekünk dolgozni kell, nekünk élni kell. A nem akarás alatt én azt értem, hogy itt vagyok én itt állok és létezem. Ha én most 10 napig állnék itt, 10 nap telne el. Akár állsz, akár ülsz, akár teszel valamit, akár nem teszel valamit, jön az idő, és az idő átfolyik rajtad. És az idő egy olyan tényező, amivel mi így össze vagyunk kapcsolva. És ez az idő magával hoz eseményeket, történéseket. És ezek megtörténnek. És amikor előttem áll a történés, vagy megjelenik, akkor az vagy jó nekem, vagy nem jó. Én azt kiértékelem az értékeim szerint, a rendszerem szerint, ez kellemes, vagy kellemetlen. Egyet tudjál, jó nincs rossz nélkül, és rossz nincs jó nélkül. Nem lehet élni. Rózsának tüskéje van. Történik az esemény, és ha az esemény pozitív, akkor jaj, de jó. Ezzel nincs semmi gond. Ezzel a gond csak maximum annyi, hogy te egyből büszke leszel. Fú, ezt én csináltam. Mindig, mikor jó történik, akkor az te voltál. Mikor rossz történik, akkor nem állsz elő, hogy az én voltam. De amikor jó történik, akkor kijön a büszkeség. Ezt most úgy mellékesen mondjuk, ez nem tart ide, de elmondanám, hogy ha mi képesek lennénk a büszkeségünket a jó módunkba fölcserélni hálára, akkor mi belsőleg milliómosok lennénk. Mi hihetetlen módon tudnánk fejlődni. De sajnos mi nem ettől fejlődünk. Mi mindig a rossztól fejlődünk. Mert egyszer kell valami történjen, ami a büszkeségünket összetöri. Hogy elérje azt a lényt, aki reagál erre. Ameddig büszke vagy, be vagy zárva. És a tüskéid meg az egód erősödik. Amikor a büszkeséged összetörik a rossztól, akkor 7 baj van. Ha mi büszkeség helyett hálásak lennénk a jóért, nem kéne jöjjön a rossz. És képzeld el, hogy ez az egy dolog befolyásolná a jövődet. Befolyásolná az élet történetedet, ami veled fog történni ezután. Sok, rengeteg, legtöbb rosszat mi kikerülhetnénk, ha a hajlandók volnánk a jóból tanulni. És a jóból való tanulás az, hogy ezt nem én tettem, ez Isten tette. Ha nem hiszel Istenbe, semmi baj, a lelkem tette. Ha abban sem hiszel, az sem semmi baj, az idő tette. Az idő mindenkinek itt van. Az idő hozta magával, és kész. De mi ezt valahogy nem akarjuk. Az ember olyan buta, hogy mindig csak a rosszból tanul. És ha elgondolod az életedet, rájössz,
hogy minden szörnyűség, ami veled történt, és rossz dolgok, attól te nem esettél. És attól te jobb lettél. Furcsa módon. De nem szeretnéd, hogy rossz történjen veled. És mégis fog történni, mert ahogy aztán elfelejted a rosszat, megint felnő a büszkeség. Kinő az egoizmus, jön a és rácsap. Mert nem lehet azzal élni. Ezt meg kell változtatni. Na most a történésekben vannak a nem jó dolgok, a rossz dolgok. És a rossz dolgokat mindig elutasítjuk. Úgy látjuk, hogy azt nem mi csináltuk. A jó dolgot azt mindig mi csináltuk. Lehet, hogy a rossz dologra nem emlékszel, hogy mikor ültetted el a magot, de a magot valamikor elültetted. És az idővel kinőtt, és most itt van előtted. És az mindig az idő hozza. Ha a földműves elülteti a magot, azt hiába várja, hónap legyen eredmény, nem lesz. De idővel kinő valami belőle. És mi minden pillanatában az életünknek magokat ültetünk. Vetjük el a magot. Minden gondolattal, minden érzéssel, minden ítélettel mások iránt, és minden kétséggel, büszkeséggel. És a kétségeinket, mikor elvetjük, és akkor jön a csőd, meg a sikertelenség, akkor szidjuk a világot, meg a konkurenciát, vagy bárkit. De én voltam, aki kételkedtem. Én vagyok, aki elültettem. Na jó, ezt mi nem látjuk meg, és úgy képzeljük, hogy a rossz esemény az most egy rossz, amivel elkezdek minden akaratomat összeszedem, és az ellen küzdök. Na, itt van, amiről beszélek. Meg kell tanulni nem akarni. Meg kell tanulni a megtörtént eseményekkel szembe tétlen maradni. Még csak ítéletet sem hozni. Azon úgyse fogsz te már változtatni. De amikor te az akaratodat ez ellen fordítottad, akkor teljesen káoszba viszed a dolgot. És nem tudod kijavítani, nem símul el a dolog, és egyre rosszabbat teszel magadnak ezáltal. Tehát mi a csend mellett meg kell tanuljuk ezt a fajta nem akarást. Nem akarok. Tulajdonképpen ezzel tudjuk elérni a békénket. A belső békét. A belső békét csak akkor tudjuk elérni, ha mi nem akarunk szembeszállni, és azon harcolni, és az ellen valamit akarni, amit az élet hoz. Akkor rájövünk egy érdekes dologra viszont. Ha ezt jól megtanultad, akkor rájössz arra, hogy hé, ugyanaz a valaki, aki az időn keresztül küldi nekem az eseményeket, az az isteni lény. És ugyanaz van bennem is, akinek küldi az eredményeket. És felfedezzük azt, hogy az időnek én is pontosan olyan szolgája és eszköze vagyok, mint az egyebek, amely események jönnek. Ezért a nem akarás tulajdonképpen egy önátadás. Önátadás az idő akaratának, önátadás Isten akaratának. Ennek emberi nyelven az a neve, hogy béke. A békének semmi más pontos meghatározása nincs, mint az isteni akarat elfogadása. És ezt csak akkor tudjuk megtenni, ha mi hajlandók vagyunk harmóniában, párhuzamosan, összhangban élni az idővel. De mi az idővel nem így szeretünk élni. Mi az idővel harcba vagyunk. Mi az idővel mindent meg elkövetünk, hogy az időt kinyújtsuk, vagy lerövidítsük. Attól függ, hogy hol vagyunk.
szülinapi partin kinyújtanánk az időt, fogorvosnál összenyomnánk az időt. Mindenhol az idővel van a bajunk. Így nem jövünk rá arra, hogy mi is, mert a tér, az idő, az anyagi világ része. És ez abból jön létre, hogyha megjelenik az isteni nagy egységnek a mozgása, azzal megjelenik az idő és a tér. Mozgás nincs idő nélkül. És az idő az egy Istennek egy része. Az egy elkerülhetetlen része. És mi az időt nagyon utáljuk. Azért utáljuk, mert nincs elég belőle. A kisgyermeknek nincs ideje megenni a cukorkáját, vagy kajálni, már ugrik fel az ebédtől, vagy bármitől, neki arra nincs ideje. Tinédzsernek nincs ideje tanulni. Fiatal embernek nincs ideje gondolkodni. Fut az ösztönei után. Az öreg embernek nincs ideje pihenni. Ezt mondják a nyugdíjasok. Én nem tudom, hál' Istennek, bárha nyugdíjas vagyok, de én nem mentem még haza. Én dolgozom tovább, úgyhogy nem tudom, hogy ez hogy van, de az öreg embereknek nincs idejük pihenni. Mindenki panasz, azt vártam, hogy nyugdíjas legyek. Na végre magamra lesz idő. Semmire sincs idő. Úgyhogy a nyugdíjban aztán abszolút semmire sincs időt. Képzeld el? Nem elég, hogy a munkaidő, mikor munkás korodban vagy, nincs időt semmire. Mikor nyugdíjas leszel, még annyi se lesz. Miért? Mert mi az időt nem megöleljük, szeressük, és nem is értékeljük. Mi mindig az megvalósítást értékeljük, az eredményt, a sikert. Hú, ez meglett, ez aztán csodál. De sohasem értékeljük mögötte a ráfordított időt. És a ráfordított időt sehol sem értékeljük. Mi az idővel abszolút nem tudunk bánni. Mi nem tudunk az időben élni. Mikor ott az idő, hogy egyél, akkor nem eszel. Akkor egyebeken töröd a fejed, aztán gyomorfájásod van. Mikor ott az idő, hogy pihenj, akkor nem tudsz elaludni, már pillulát kell vegyél, mert egyébben foglalkozol. Mikor ott az idő, hogy dolgozzál, akkor hibázol, megsérülsz, mert egyébben foglalkozol. Mi nem azt tesszük, aminek az ideje van. Ha mi elkezdenénk úgy élni, hogy lezárjuk magunkat, most itt az ideje, hogy egyem. Leülök. Mondd meg nekem őszintén, hányszor van életedben úgy, hogy ebédidőben megnézed az ételt, a darab krumplit, és értékeled. Milyen szép, milyen jó, hogy ezt én megehettem. Vannak ilyen gondolataid? Te az időt arra használod, hogy egyél? Nem. Pörög, minden pörög, bedobod a kaját, jót a kaja, nem is tudom. Rányomod a Coca-Colát, hogy az emésztés menjen, azután úgy tele van savval, hogy nem kell oda gyomorsav se. És ez tényleg így működik. Ez nem jó. Mikor ott az idő, hogy pihenj, már nem tudsz. És nézd meg, hogy ebből az egyszerű, pici tényből kifolyólag egész napunk és az emberiség 99%-a, ha nem 100, stresszben él. És nem is tudod, hogy stresszben élsz. Azt hiszed, ez a normális. És közben elengedted az időt. Az idő az a te társad. És ha volna türelmed, hogy az időben éljél, akkor mindig a jelenben élnél. És észrevennéd, hogy a munkád 5-ször olyan eredményes. Hogy a sikerét nem kell se álmodozz, se gondolkozz. Az magától jön. Az idő hozza. Az idő mindig jót akar hozni. De te nem vagy soha otthon, hogy valamit neked hozzon.
Ez olyan, a Mikulásnak hiába teszed ki a kis csizmát az ablakba, ha te nem vagy otthon. Mert ha beleteszi valamit, nem kapod meg. Az időt mi ellökjük magunktól. Nem tudunk a jelenben élni. Nem tudunk a mostban élni. Ebből az egyszerű tényből kifolyólag. Ha hiszitek, ha nem. Én nem azt mondom, hogy ebből nincs kivétel ez alól, de a magas vérnyomásnak ez az egy oka van. Ami 40-től 60 között mindenkinél megjelenik, és azt mondjuk, civilizációs betegség. Nem civilizációs betegség. Futtatod az agyadat, azt a buta értelmet. Az értelem pedig az nem kímél minket. Az értelem abszolút kegyetlen. Mi azt mondjuk, az idő kegyetlen, mert az idő vasfoga elveszi az egészségemet, elveszi a szépségemet, elvesz tőlem mindent, aztán az életemet is. Hát ez az idő szörnyű. Nem. Az értelmed a szörnyű. Az értelmed háborog, az értelmed mindig lázít, soha nem akar megbékelni, soha nem akar semmit elfogadni, mert semmi sem a kedvére való. Mindenben talál kifogást. Ha valamire vágysz az értelmeddel, és megkapod, nem pont olyan, mint amire vágytad. Mert mindenben csak keresi a bajt. Ez egy örökken élő bajkeverő. Ott a dínye, amit a nyakadon hordasz, teszi tönkre az életedet. Nem tudja a rosszat elfelejteni, és mivel a rosszat nem tudja elfelejteni, az értelem nem tud megbocsátani. Sem másoknak, sem neked, sem magának. Az értelem kegyetlen. És ezért a problémákat és a bajokat kihangsúlyozza, boncolgatja, és orvérzésig pörög rajtuk, és abból mind jobban és jobban feldühít téged, hogy aztán menj és csinálj valamit, mert ez így nem mehet. Ezt a rossz világot, ha nem tud megváltoztatni, akkor legalább öld meg. Az értelem nem hisz a belső iskolában. Az értelem semmiben sem hisz gyakorlatilag. Az értelemnek nincs hite. Ha neked hited van, az nem az értelemből jön. Az rideg értelem az izmus. Fasizmus, kommunizmus, kapitalizmus, mindenféle izmus. Ami mindenre szól, csak nem az emberért van. Ez az értelem. És az értelem világa mindig, de mindig rosszat szült. És a te kis életedben is megteremti ő a saját izmusait, a saját ítéleteidet, a saját világképedet, amiben csak az fér bele, aki neked hizeleg, és aki neked szépet mond. És ez nem oké. Tehát nekünk az értelem ezért mindig problémákat szül. Az értelem még azt sem veszi észre, pedig az aztán egy nyilvánvaló dolog, hogy a te természeted mélységében vannak erők, amelyeket ő nem tud dirigálni, és amelyek ők rajta túltesznek, és őt legyőzik simán. Az indulatok, az ösztönök, azok az erők, amelyek a vitális lényünkben vannak, vagy a testnek a tonyosága, ott az értelem nem tud fütyörészni, ott el van nyomva. Még ezt sem vesz észre. Az értelem aztán azt abszolút meg sem közelíti, vagy nem is próbálja megközelíteni, hogy nekünk mélyebb énünk is van, egy magasabb énünk, aki jóval fölött áll. Az értelem még csak azt sem tudja, hogy van nekünk még egy olyan szervünk, mint ő, amely sokkal erősebb. A szívünk. Ő abban sem hisz.
Az értelem nem akar semmiben hinni. Az értelem olyan, mint a vadló. A vadló csak a vadságában hisz. Ha megközelíted, rúg, kapál, ha ráültél, eldob, és így tovább. Egy ló egy nagyon jó eszköz az embernek, ha szót fogad, ha engedelmes. De ezt az értelemről nem tudod elmondani. Te nem is veszed észre, hogy tulajdonképpen te nem az értelem vagy. Annyira ural téged. Mi úgy képzeljük, hogy mi az értelem vagyunk, a gondolkodás. Pedig ő csak egy eszköz. Olyan, mint a kezem. Ha tudom mozgatni jól a kezem, azt mondják, egészséges vagyok. Ha pedig nem, akkor azt mondják, mozgássérült vagy. Hát itt mindjárt sérültek vagyunk. Ezt én állítom. Nézd meg, hogy mennyi szomorúságot csinál neked az értelmet. Mennyi félelemmel etett téged az értelmet. Hogy teszi tönkre az életedet az értelmet. És nem akarsz ellene tenni. Ellene egy dolgot tehetsz. Menj a belső iskoládba. Semmit sem tudsz. Az értelmet csak egyféleképpen lehet átalakítani. Az értelmet nem lehet legyőzni erőszakkal. Ha az értelmet elkezded erőszakkal legyőzni, az értelem vagy beteg lesz, bediliző magyarul, vagy pedig kitör. Tehát a vadlovat nem lehet így megszelídíteni erőszakkal és kívülről. Tulajdonképpen az értelmet az értelemmel nem lehet megszelídíteni. Mert ugyanazt az erőt teszed össze még egyszer. Az értelmet csak akkor lehet legyőzni, átalakítani, ha az értelmet összekapcsolod a szíveddel. És ez egy csodálatos folyamat. A szív, az ember szíve, a spirituális szív egy ugyanolyan lény, mint az értelem. Az értelmet nem látjuk, de tudjuk, hogy van. Materialista mindent tagad, amit nem lát, meg nem foghat meg, de nem tagadja, hogy van esze, vagy gondolata. És abból élünk mi. Ugyanakkor viszont vannak érzéseink és megérzéseink. És van 6. érzékünk, és ilyen dolgok, ezek a szívben vannak. A szív az érzések világa. A szív egy egész más világ. Az értelem mindig büszke. És a büszkeségével rejti el a gyengeségét. És minél primitívebb egy ember, annál büszkébb. Ezért vizsgáld meg magad. Mennyire vagy büszke? Mert a büszkeséged megbetegít. És tönkretesz. Ez az értelem védőeszköze a kedvességgel szembe, a szeretettel szembe, a minden jó dologgal szembe az értelem a büszkeségével védekezik. Én nem teszem meg neki azt, mert annak idején velem azt tette, és én nem vagyok akárki. Miért nem teszel jót? Azért, mert büszke vagy? Miért nem tudod elfogadni a dolgot? Mert büszke vagy. És a büszkeséggel tulajdonképpen az értelem csak a negativitáshoz nyúl, és téged a rossz energiák fele visz. A szív az egy teljesen más világ. A szív tulajdonképpen a belső iskola. A szív nem úgy gondolkodik, ahogy az értelem. Az értelem minden szétdarabol. Meglátsz egy embert, akkor megnézed, hogy van felöltözve. Van egy gyikás polója, meg milyen cucca van, milyen autója van, és hogy beszél, és akkor besoroltad, hogy most te fölötte vagy alatta vagy, és hogy bánj vele. Ez az értelem. Én, mikor egy embert meglátok, én mit csinálom? Hú, egy ember olyan, mint én. Pont olyan, mint én. Van neki 2 füle, 2 szeme, 1 óra.
és pont úgy tud sírni, kacagni, ahogy én. És ő is szenved, ahogy én, örül, ahogy én. A szív átölel. A szív azonosul mindennel és mindenkivel. A szív az a jóság területe. Ezzel, ha én elkezdek meditálni, a mi meditációnk tulajdonképpen a szív meditáció. Ha én elkezdek meditálni, akkor innen az én érzésemet, a büszkeségemet, azt, hogy én ki vagyok, behozom ide. És akkor megtanulok innen lejönni ide, mint egy lifter, és csendbe lenni. Így, ha ez minden nap gyakorlod, kialakul a kettő rész között egy ösvényecske, egy vékony ösvény. Mikor ez tovább megy, abból lesz egy út, aztán lesz egy többsávú autópálya. És akkor a kettő összedolgozik. És amikor az értelem fölháborodik, mert valami olyat lát, akkor itt a szívbe kiterjed, meg se szólal. Mert az érzés meg tudja előzni a gondolkodást. De ameddig te nem tudod azt megtenni, hogy a gondolkodásod és az érzésed összejöjjenek, és az érzések gyorsabbak legyenek, mint a gondolkodás, addig nem tudsz te pozitívan élni, nem tudsz boldog lenni, nem tudsz türelmes lenni, és nem tudsz a rosszal jó válni. És nem tudsz szeretni. Ez a helyzet. Annélkül nem lehet. Mert mindig csak az ítélet van előtérve. Tehát nekünk ezt a két részünket össze kell kapcsolni. Tulajdonképpen, ha gyakorlod és elkezded a belső iskolát, a belső önnevelésedet, akkor neked naponta 10-szer, 20-szor húzd fel a pittyogó kütyüdet, vagy a telefont, vagy akármi, mert nem jut eszedbe. Az értelem megy a maga útján, ahogy szoktatva van, azt te szoktattad. Ne haragudj rá, mert egy nap alatt nem fog neked megváltozni. Te akartad, hogy ilyen legyen. Most ilyen, most meg akarod változtatni. Ahhoz neked viszont egy nap többször eszed. Ha neked csak annyi jut eszedbe egy pillanatra, én a szív vagyok. Én a szívben akarok élni. És egyet mosolyogsz ide be a szívedbe. Ha ezt meg tudod tenni egy nap sokszor, nézd meg, hogy már a napod más lesz. A napok mások lesznek, a hetek mások lesznek, és egy csodálatos változáson fogsz te átmenni. Ha mi nem igyekszünk az értelmünket átalakítani, akkor csak a fanatizmusban élünk. A fanatizmus pedig egy szörnyű dolog. A fanatizmus az gyilkolni képes, ölni képes. A fanatizmus mindenre képes, csak szeretni nem képes. És tudjátok, hogy a fanatikus Isten szeretők azok mindenkit megölnek, akik másként szeretik Istent, mint ahogy ők. Sőt, még azt is, akik úgy, ahogy ők. Nem megoldás az értelemmel élni. És annál sokkal sikeresebb és eredményesebb életmód létezik. A szív a mi legintimebb barátunk. És azt hidd el nekem, hogy ha a szívedbe tudsz lenni, akkor te békés vagy és boldog. A fizikai szív, ha megáll, akkor az életnek vége. Visszamegyünk az örökkévalóság függönye mögé, hogy aztán újra jöjjünk, mert ugye a lét a nem létből születik, de ha a spirituális szívünk áll le, és egy embernek valójában a szíve, a spirituális szíve megáll, és van ilyen, annyira elromlik valaki, hogy a szívét befolytja. És ha egy ember így él, akkor az élete sivár,
kedvetlen, értelmetlen, és egy szörnyű, céltalan bolyongás lesz. Hogyha a szív nem tud aktív lenni, akkor a világ egy nulla. A szív sokkal magasabb rendű, mint az értelem. Most vegyük csak azt példának, hogyha valamit teszel, valamit teszünk, és ha a szívünkkel is élünk, akkor jön egy érzés. És ez az érzés meg tudja mondani, hogy a jövőben ez a dolog, amit teszek, jó lesz, vagy nem lesz jó. Erre az értelem soha nem képes. A szív azért magasabb rendű, mert a szívben lakik a lélek. A lélek a legmagasabb rendű, a szív sem a legmagasabb rendű. A szívben is lehet még tisztátlanság, olyan, mint hogy a bizonytalanság például, de maga a szív az értelemhez viszonyítva hatalmas nagy különbség van. És képzeld el, hogy a szív át tud venni memorizáló képességet az értelemtől. A szívvel lehet tanulni, de hát ezt tudjuk a gyerekektől. A kisóvodás a verseket nem abból tanulja meg, hogy neki a feje készen van. Nincs egy értelme, egy szervezett értelme. Ő csak hallja, és ha jókedvű, mindent visszamond. Innen, itt nincs. Mikor én elkezdtem meditálni, én elhatároztam, hogy kinyírom az agyamat. És ezt olyan komolyan vettem, és olyan fanatikus, spirituális életmódot éltem, amit nem ajánlok senkinek. Mindent félretettem. Újságot, könyveket, tévét, mindent. Egyik napról a másikra. Egyik napról a másikra elkezdtem csak meditálni, és többet nem gondolkodni. És nem véleménynyilvánít, meg se akartam hallgatni semmit, se híreket, se semmit. Engem nem érdekel a világ, én meditálok. Egy-két hónap után mentem este haza, gondolkodtam, ma menjek be az elmeintézetre, vagy még várjak reggelig. Kibírom, hogy otthon nem verem szét a házat, se a családot, vagy nem. Teljesen meg volt menve az agyam. Abba hagytam a szakmai tanulást is. Évekre. Vagy 4-5 évig semmi, tanfolyam, kongresszus, ilyenekre nem jártam. Engem nem érdekel, én csak befele. És akkor végül egyszer elmentem, mikor aztán szelidebb lettem, futások azok kicsit rendbe tettek, és elmentem egy ilyen kongresszusra. Leültem, mint régebben, a jegyzetemmel, és figyeltem, jegyzetem. Olyan rosszul éreztem magam, mert én már nem tudtam itt gondolkodni. És tényleg most is sokszor mondják, gondolkodni, üljünk, hogy az hogy van. Hát mondom, leülhetünk, de hogy gondolkodni, hogy kell, azt én nem tudom. Én már akkor elfelejtettem, hogy az hogy van rendesen a gondolkodás. És képzeld el, hogy ahogy leültem, és félretettem mindent, engem nem érdekel, itt ülök, most már ha eljöttem, 3 napos kongresszus volt Németország, én 3 nap alatt jól kimeditálom magam, így néztem az előadókat, csak meditáltam, ültem itt a szívemben. Képzeld el, mikor hazajöttem, észrevettem, hogy én mindent tudok, amit ott mondtak, és azt is, hogy ki mit mondott. Hogy mivel függ össze. És a munkámban tudtam, hogy ezt én azt úgy kell csinálni, mert az és az azt mondta. Te olyan jegyzetet nem tudsz készíteni, amilyen itt bennem készen volt. Tehát ez felnőtt korban is tud működni, hogy mi a szívvel tanulni tudunk. A szívvel mi sokkal több mindent tudunk megtenni, mint amit el is tudunk képzelni. Mert a lélek csupa fény, a lélek a végtelenség, a minden tudás, a mindenható, maga az isteni rész. És ő a szívet besugározza a fényével, és a szív
fogékony rá. És ezért a szív egy nagyon magas rendű valami, és hogyha te mindig a szíveddel kezdenél beszélni, és megszoktatnád az értelmedet, hogy elfogadja, és minden nap magadban a szívedet megkérdezd a dolgaidról, nem telne el sok idő, mindenre egyből tudnád a választ. Nem kéne te az internetbe menj, nem kéne másokat kérdezzél, hogy neked mi jó, mi nem jó, mi helyes, mi nem helyes. Az egyből jön. Nekem úgy jön, hogy én beteg vagyok tőle. Ha én valamit akarok csinálni, és az nem helyes nekem a jövőmre nézve, én olyan, mintha gyomorszájon rúgtak volna. Annyira fáj és beteg leszek, hogy menekülök. Jó, nem, felejtsd el, én ezt nem csinálom. Csak hagyd abba. És abba hagyja egyből. Rájött, hogy a székely kobakon nem lehet átmenni. Úgyhogy ez egy gyomról rúg, mert másképp én nem tanulok. De ez tökéletesen tud működni. Viszont az értelem már nem törődik a léleknek a fényével. Nem fogékony rá. Nem is akarja. Ő okosabb, mint a lélek. Ő okosabb, mint a mindentudó, ő okosabb, mint az örökké valóságot ismerő lény. Az értelem büszke. Ezért nem fogja. A vitális lényünk, ami tele van az állati dolgainkkal, dinamizmus, ott vannak jó dolgok, de az aztán még kevésbé. A testünk nulla, az évezredekre szeret megmaradni a tunyosságából, és meg sem moccanni, mert az úgy kényelmes. Tehát ezek a részeink mind kevésbé fogékonyak a léleknek a fényére. Úgyhogy ezért legnehezebb leküzdeni a testet. Kicsit könnyebb leküzdeni az ösztönöket. Aztán az gondolkodást, a szívbe pedig ott már tisztán folyik minden. Úgyhogy az ember, ha elkezd így élni, akkor mindig jó, és azt meg lehet érezni. Nem kell sok idő. Pár hónapot, hogyha kezded ezt a belső nevelést, a belső iskoládat járni önmagadban, akkor meg fogod érezni, hogy melyik érzés, melyik részedből van. És akkor tudod, hogy azzal hogy bánjál. Ez egy nagyon érdekes folyamat, amelynek a végén teljesen fel tudsz szabadulni. Persze az értelmet nem el kell dobni, hanem az értelmet át kell alakítani. Egy lovat nem dobsz el azért, mert rugós, hanem megszelídíted. Mert a józan és az egyszerű észjárás nélkülözhetetlen az élethez. Annélkül nem lehet élni. De a furfangos gondolkodás, meg a rossz indulatú gondolkodás, az nem segít semmit. Úgyhogy tulajdonképpen mi az életben két úton járhatunk, és a spirituális életben is két úton járhatunk. Az egyik az értelem útja, a másik a szív útja. Mind a két út elvezet ugyanoda. Az értelem útján is el lehet jutni a tökéletességhez. Kicsit sokáig tart, és veszélyes. Mert a kétségek, a hitetlenség, és ezek el tudnak rontani. A negatív gondolkodás le tud minket húzni. A szív útja az a könnyebb út. Mert a szív útján mindig egyből jön az öröm, a kedvesség, a szeretet, és hogyha mi a szívben kezdünk élni, nekünk nem kell sok idő hozzá, és egyből felszabadultak vagyunk. Ugyanígy két üzenetet kapunk. Egyik üzenet mindig az értelemtől van, és egyik üzenet a szívünktől van. Ha figyelünk magunkban, mi rájöhetünk, hogy minden nap, minden dologgal kapcsolatban két üzenet jön hozzánk.
Csak az egyik nagyon csendes és halk, a másik hangos. Mi a hangosra hallgatunk, de nem figyeljük meg, hogy mi a másik. És ezek általában ellentétesek. Úgyhogy ezért, de azt is mondják, hogy a spiritualitásban ugye ugyanúgy kétféle világ van, az egyik a tudás, a másik meg a szeretet. A tudás útján, akik járnak, azok a harmadik szemre meditálnak, a szeretet útja pedig a szív útja. Én ezt az útot a harmadik szemmel nem ismerem, mert én a szív útját járom. A tudás útja lehet, hogy érdekes, az ember kíváncsibb rá, de a sok tudás fejfájást okoz. És ha idő előtt tudsz valamiket, akkor az ember nagyon rosszul érzi magát. És nem biztos, hogy segít az nekünk valamiben is. Elmondanék gyakorlatot, ha spirituális szívedet akarod érezni, hogyha egy lélekteli érzést akarsz, akkor meditálj a lemenő napra. Ha nem is tudsz meditálni, de nézd a lemenő napot, mosolyogj neki, és innen a szívedből kezd szeretni. A lemenő nap ad egy lélekteli ességet nekünk, és megérezzük a spirituális szívünket. Ha egy békés szívet akarsz, akkor meditálj az óceánnak a határtalan, végtelen mélységére. Az óceán a nagy tágasság, és annak a mélységére, ha meditálsz, akkor jön a béke a szívedbe. Ez nagyon egyszerű dolog, mert mindent a képzelő erővel simán lehet megcsinálni, és ha én behunyom a szemem, és a végtelen óceán mélységébe süllyedek mélyebb és mélyebb és mélyebbre, akkor megérzed, hogy a szívedben mind mélyebben mész, és mind nagyobb és nagyobb a béke benned. Ezt a gyakorlatot egyébként használhatod akkor is, hogyha a rossz emberek, vannak olyanok, megharagítottak téged, és békétlen vagy. Akkor ülj félre, és menj az óceán mélységébe, süllyedj bele, és nézd meg, hogy elmúlik a mérged. Egyébként, hogyha ezt végzed, ezzel nő az önbizalmad is. Ha valakinek önbizalom hiánya van, akkor is az óceán mélységére meditálva, képzeletbe, oda besüllyedve, az önbizalmunk megnő. Ha örömet és boldogságot akarsz, akkor meditálj a végtelen óceán felületére, a hullámzásra, és érezd azt, hogy a szíved azzal együtt hullámzik. És akkor boldogság és öröm fog eltölteni.